io fare anche le bombe, oppure mi fanno la
sötétben csak te vagy nekem, hallod imám és bármi fenyeget, nem hagyj el engem, tart a te kezed. Az örök napom már közeledik ő, mennyei honnan hazavinni ő. Röpke pillanat, míg tart a keserű, Jézus elé jön örök a derű. Életem kútja örök örökben, fény a sötétben, csak te vagy nekem, hallod imám és bármi fenyeget, nem hagyj el engem, tart a te kezed. Életem kútja örök örökben, fény a sötétben, csak te vagy nekem, hallod imám és bármi fenyeget, nem hagyj el engem, tart a te kezed. Nem hagyj el engem, tart a te kezed. Csak köszönjük, bocsánat. Először megkérném Pálinkás Tibor, a Honti Múzeum igazgatóját, ő fog tolmácsolni. Sok szeretettel köszöntelek benneteket, és nagy öröm és megtiszteltetés számomra, hogy elfogadtátok a meghívást, és eljöttetek a kánikula ellenére. Vážení hostia, veľmi ma teší a zároveň vnímam ako veľkú poctu to, že ste prijali moje pozvanie a napriek poučala ste prišli na túto dnešnú oslavu. Adélka hova ment? Mindjárt. Mit akartam most fölköszönni? Köszöntöm a testvéreket és a családom tagjait, a barátokat és a gyülekezet tagjait. Sok szeretettel. Srdečne vítam mojich súrodencov, členov ich rodín, mojich kamarátov a prítomných členov Šánskej reformálnej cirkevnej obce. És megragadnám a alkalmat, és megragadom a virágcsokrot, ugyanis Adélkának a napokban volt születésnapja, és szeretnék neki sok erőt, egészséget kívánni. Isten áldása kísérje útján a családját és munkáját. Chcel by som využiť túto príležitosť na to, aby som zagratuloval svojej dcére Adel pri príležitosti jej nedávnych narodenín a popriať jej veľa zdravia aj Božieho požehnania pri každom kroku jej života a práce. Ďakujem ti, dcéra, že si aj mňa zaangažovala do tvojej kapely, pretože ste vašou hudbou otvorili túto dnešnú. Igen, ezt most fogom mondani. Köszönöm a lányomnak, hogy engem is
beleszervezett a zenekarába, és a egyházi zenekar tagjainak, a két Vejemnek, Jónásnak, Péternek és Tominak köszönöm, hogy ezzel a dicsőítő zenével, a Hallelujával és a Tüzet Uram Jézussal megnyitották ezt a mai találkozót, vagy ünnepséget. Ő már előre lefordította, hogy milyen okos. Honnan tudtad, hogy ezt fogod mondani? Veszélyes ember vagyok. Veszélyes. Na. A életemről fogok röviden beszélni, életutamról. A teraz mi dovolte, aby som povedal pár minút o svojej životnej dráhe. Nagymegyeren születtem református lelkész családban, szüleink mindegyre a lánygyermekre vártak, de 5-ször kellett csalódniuk, mivel 5 fiúgyermekük született. Én vagyok a 4. a sorban. Fiatalon koromban néha ironikusan úgy szoktam bemutatkozni, hogy én vagyok a 4. csalódás. De rögtön ezt meg is kellett magyarázni, mert mint ahogy a kisherceg mondta, mindig mindent meg kell a felnőtteknek magyarázni. Narodil som sa vo veľkom mederi v rodine reformovaného duchovného. Moji rodičia túžili po dcére, ale až 5-krát prežili sklamanie z toho, že sa im znova a znova narodili synovia. V mladosti občas som sa predstavil so štipkou sebairónie s tým, že ja som to 4. sklamanie. Samozrejme v zápätí som vždy vysvetlil, že prečo, lebo ako malý princ hovorieval v románe, dospelým treba vždy všetko vysvetliť. Nagyon nyugodt, boldog és harmonikus gyermekkorom volt, testvéreimmel és az utcabeli gyerekekkel sokat játszottunk, bújócskáztunk, futballoztunk, versenyeztünk a parókiánk udvarán. A szüleim, Dániel és Gizella nagyon szerettek és óvtak bennünket. Sok mindenre megtanítottak, aminek később hasznát vettük az életben. Tisztelet az emléküknek. Mal som harmonické, pokojné detstvo. So svojimi bratmi a s kamarátmi z ulice sme sa často hrávali na dvore vtákali. Moji rodičia, Dániel a Gizela, nás naučili množstvo užitočných vecí do života. Čestných pamiatkov. Most még a gyerekkornál maradnánk, eszembe jut egy ilyen gyerekkori emlék. Az 50-es végén édesapám elvitt bennünket, 3 bátyámat és engem, aki akkor csak 4-5 éves voltam, Dunamocsra, templom szentelésre. Napadla ma jedna myšlienka. Koncom 50. rokov minulého storočia nás zobral náš otec do Moče, kde akurát vysvetlili tamojší kostol. Mohol som mať vtedy 4 alebo 5 rokov. A háború alatt megrongálódott Dunamocsi templomot felújították, és egy ünnepség, egy ilyen háló istentisztelet keretén belül átadták a gyülekezetnek. Kostol bol poškodený počas druhej svetovej vojny. Bol ale obnovený a odovzdaný cirkevnej obci po bohoslužbe a sviatku vďaky vzdania. A templom előcsarnokában leültünk testvéreimmel egy padra. Éppen jöttek ki a hívek és a tiszteletesek a templomból, amikor a Dunamocsi lelkész látva bennünket, ahogy libasorban ülünk a padon, azt mondta, mi csak itt vannak a kis padmacskák. Lett erre nagy derültség. So svojimi bratmi sme si sadli na lavicu vo vestibule kostola. Keď veriaci vychádzali z kostola, miestny duchovný utrúsil poznámku, tu sú malé kňazové mačičky. Treba ale povedať, že slovné spojenie kňazové mačičky v maďarčine vyjadrujú jedným slovom takto v patmačkách, ktoré má iný význam. Veriaci začali smiať. Én is ezen a kifejezésen, vagy ezen a gyönyörű szó összetételen elgondolkodtam, hogy is jöhetett létre. Ez valahogy a pillanat, ugye, ahogy van impresszionizmus a festészetben, bizonyos pillanatnyi impresszió lehetett,
Ugyanis a tiszteletes tudta, hogy papcsemeték vagyunk, ugye? Azt tudta, mert édesapám is ott volt a lelkések között, és amikor látta, hogy sorban ülünk, illetve gubbasztunk a padon, a macskák jutottak eszébe. Ebből aztán szükségszerűen a kettőt összekapcsolta, hogy papmacska. Na most ez is egy szép példa, szemléletes példa, hogy gazdagodik a magyar nyelv. Hogy mindig adott pillanatban dolgoztak emberek a mezőn, és valamit hirtelen elneveztek, és így keletkezett, és így gazdagodott szerintem a magyar nyelv. Biztos ti még nem is hallottátok ezt a kifejezést, hogy papmacskák. Érdekes szó összetétel. Porozumieć som nad tým, ako vzniklo toto rodinné slovo. Duchovný zmoče vedel, že sme deti z rodiny duchovného a keď nás videl spúlne sedieť v rade na lavici, napadli ho mačičky. Slovo teda v tej chvíli dostalo nový význam. Aj tento príklad nám ukáže, akým spôsobom sa obohacuje maďarský jazyk. Niekedy je to otázka príložky, otázka impresie. A negyedik gyermekes iskoláskor után Pozsonyba kerültem, ahol elvégeztem a Szlovák Műszaki Egyetemet, majd dolgoztam a Dubravkai Üveggyárban, az Állami Pedagógiai Intézetben, és végül a rendszerváltás után visszatértem az egyetemre, ahol 3 évtizedig tanítottam a diákokat az automatizálási szakon. Mindhárom munkahelyen jó kollektívában dolgoztam, és igyekeztem helyt állni. Po detstve a školských rokoch v Mederi som vyštudoval na Technickej univerzite v Bratislave a pracoval som v sklárni v Dúbravke, potom v štátnom pedagogickom ústave, neskôr na Technickej univerzite, kde som učil študentov na odbore automatizácie. Pracoval som v dobrých kolektívoch a snažil som sa odvádzať dobrú prácu. Még esetleg itt megmutathatom, mert itt van ilyen kis könyvkiállítás. A 2 tankönyvet írtam a diákoknak, ezt még a doktorátus idejében a Laplace transformációról, és a habilitáció idejében pedig a mesterséges intelligenciáról. Valójában mind a 2 tankönyv ilyen példatár, példákon mutatom be ezt a 2 területet. Vytvoril som tu takú malú výstavku kníh a ilustrovať moje vety je možné aj s pomocou 2 z týchto kníh, ktoré som napísal. Skripta. A 80-as évek elején családot alapítottam, 2 kislányom született, Temese és Adél. Ők a Pozsonyi Comenius Egyetemen speciális pedagógiai szakot végeztek, majd Isten útjaiban járva szerető társakra leltek, Jónásra és Péterre. Začiatkom 80. rokov som založil rodinu. Narodili sa nám dcery Temese a Adél. Obe vyštudovali odbor špeciálna pedagógia na Univerzite Komenského a chodiac po Božej ceste si našli milujúcich manželov v osobe Jónása a Pétra. Adélt és Jónást az Úr 3 kislánya áldotta meg, Temesének és Péternek 1 lánya és 1 kisfia van. Na most, ha mindebből logikusan következik, ha jól számolom, hogy az én egy büszke 5-szörös nagyapa vagyok. Ez összecseng az 5 karikás játékokkal, mely most kezdődött Párizsban. A 4 lányunokát követő utolsó fiúunoka a lánysereget hajtó Andráska. Bevallom, ezt a jelzőt tőlem kapta a kisfiú. Ugyanis 4 lány, és a végén van egy fiú unoka. Tehát ő a lánysereg hajtó. Adél a Jónáša Pán Boh požehnal 3 dcerami, Temese a Péter majú 1 dceru a 1 syna. Z toho vyplýva, že keď sa nemýlim, som hrdý 5-násobný starý otec. Péter ešte vytvoril slovnú hračku ohľadom Andreáša, vnuka, ktorú nepreložím
láncsereg hajtó, de még az idő eldönti, hogy rá szolgál erre a szép jelzőre. Ugye? Egész életemet szülőföldemen, Csalóködben éltem le, Nagymegyeren, Pozsonyban, Somolyan és Szerdahelyen. Celý svoj život som prežil na Žitnom ostrove, a to v Veľkom Mederi, v Bratislave, v Šamoríne a v Dunajskej strede. 3 évet nyugdíjba vonultam, azóta itt élek ipolyságon, gyermekeim és unokáim körében. Végre a ketteléseimnek élhetek, már gyerekkortól fogva rajzolgatok, festegetek, képeimmel több önálló és csoportos kiállításon szerepeltem. Tehát itt látjátok, hogy hoztam a legújabb idei képeimet, amit majd a művésznő megítél, hogy kiállíthatók a ipolysági szalonok. Už 3. rok som dôchodca, žijem tu v Šahách v kruhu svojich detí a vnúčat. Konečne sa môžem venovať aj svojim koníčkám. Od detstva rád kreslím, malujem. Moje malby videlo obecenstvo už na viacerých samostatných aj kolektívnych výstavách. Tu vám ukážem moje tohtoročné najnovšie malby a pani umelecká keramička Adriana Kutaková môže posúdiť, či sú vhodné toho, aby boli vystavené v najbližšom šahanskom salóne. Prózaírással is foglalkozom. Eleinte novellákat írtam, de az utóbbi időben átértem az esszéírásra. Mindkét műfaj nagyon kedves számomra. Roky píšem aj prózu. Spočiatku novely, v poslednom čase hlavne eseje. Oba žánre sú mi veľmi milé. Itt a urasztalára kitettem a régebbi könyveimet is, de ami érdekes ipolysági szempontból, ezt a 2 utolsó könyvet itt írtam ipolyságon, ezt a Covid alatt 3 év, 50 könyvet feldolgoztam a szellemóriások vállán. Ennek volt könyvbemutatója is a Városi Könyvtárban tavaly augusztusban, és ezt pedig úgy hoztam létre, ezt a újabb eszékötetet, hogy már 20 kész volt, és most gyorsvágtában 1 év alatt még írtam hozzá 20-at, és 4 fejezetbe besoroltam, és elneveztem Homok és Arany. Ezekből is adtam le a Városi Könyvtárba példányokat, és a hölgyek mondják, hogy jövő évben majd tartunk egy könyvbemutatót, úgyhogy nem szabad az összes könyvet elkútyavetélnem. Tu na stole vidieť moje knihy. Ukážem vám vlastne tieto 2 posledné. Tá modrá, tá vznikla v období covidu s pracovaním životopisov 50 velikánov civilizácie, ľudskej civilizácie, velikánov ducha. A úplne posledná kniha, tá zeleno-oranžová, vznikla tým, že 20 esejí som už mal a zvyšných 20 esejí som vytvoril. Zatiaľ nemôžem rozdať úplne všetky, lebo knihovníčky zo Šahanskej knižnice mi slúbili, že na budúci rok nasleduje predstavenie tejto knihy. Verniszás. Takto, že most majdnem szlovákul kezdtem beszélni, hogy olyan megtiszteltetés ért most, hogy a egyházunk hivatalos lapjába a édes Enikő szerkesztő ebből a könyvből, ami most jelent meg tavasszal, a Homok és Aranyból már 2 írást, 2 festményről, egyik a Rútról, a másik pedig a Tékozó fiú hazatérése. Erről a 2 festményről írt tanulmányomat megjelentette, de mivel felszólított és buzdított, hogy még küldjek, úgyhogy a könyvemből még 6-ot kivettem és lerövidítettem arra 3000 jelre, ami belefér a kultúra rovatba, és küldtem még 6 írást, úgyhogy valószínűleg az elkövetkező időszakban, ha jónak találják, akkor szintén. És ez nagy öröm számomra, hogy az írásaim eljutanak olvasókhoz. Je pre mňa veľkou podstou, že 2 eseje
köszönetet mondani és kifejezni hálámat. Ebből a könyvből hoztam nektek itt néhány dedikált példát, és amint most befejezzük rövidesen, akkor átadjuk a testvéreknek is, és a sógornőmnek, de már sok személynek, már gyülekezeti tagok vettek, már művésznőnek átadtuk, és voltak, akiknek elküldtem csomagban Magyarországon és különböző helyeken. Moja najnovšia kniha vyšla na jar v Budapešti. Je to zbierka esejí s názvom Piesok a zlato. Vydanie knihy zasponzorovali moji súrodenci. Som im veľmi vďačný. Ďakujem. Z tejto knihy som vám priniesol niekoľko dedikovaných kusov, ktoré by som vám rád odovzdal v tom ďalšom priebehu dnešného dňa. Minulo sa z nej už mnoho kusov, viac kusov si z nej kúpili záujemcovia, niektoré som podaroval do rôznych miest. Az utóbbi 3 évben igyekeztem aktívan bekapcsolódni az ifjúsági kulturális életbe. Tartottam előadást és könyvbemutatót, volt egy önálló kiállításom a helyi zsinagógában, évente részt veszek az ifjúsági szalonon, és legutóbb részt vettem egy zójói kiállításon is. Köszönöm Utak Adriennek és Pálinkás Tibornak, hogy támogatnak. Továbbá még hozzátenném, bár nem jött el Péter, látom itt, köszönöm Pásztor Péternek, hogy munkáimról írt cikkeket a Felvidék Ma hírportálnak. Posledné 3 roky sa snažím aktívne zapojiť sa do šalánskeho kultúrneho života. Prednášal som, predstavil svoje knihy, mal som aj samostatnú výstavu v miestnej synagóge. Každý rok sa zúčastním na tamojšom výtvarnom salóne a spolu s ostatnými šalánskymi výtvarníkmi som vystavoval aj vo Zvolene. Ďakujem Adriene Kutakovej a Tiborovi Pálinkášovi za to, že nás v tom podporili. Ďakujem aj Petrovi Pástorovi za to, že moju prácu zviditeľnil aj na internetových portáloch. Lassan bevezető beszédet végéhez értem, de még a türelmesek adtok, hogy elmondanék nektek néhány fontos életszabályt, ezért ex libris, amelyekre életem során tettem szert. Remélem, hogy ezek a szabályok segítenek majd nektek jobbá, szebbé, emberibbé, szeretetteljesebbé tenni az életet. Na konci môjho prejavu mi dovolte prosím pár rád či pravidiel, ktoré ma naučili moje životné skúsenosti. Možno vám pomôžu skrásiť či zlepšiť život. Fontos a folyamatos tanulás és megismerés, hogy hasznára lehessetek családotoknak és embertársaitoknak. Je dôležité neustále učiť sa a spoznávať svet, aby ste boli čo najúžitočnejší pre vaše rodiny, aj pre ľudstvo všeobecne. Fontos a barátkozás, az emberi kapcsolatok ápolása, magatok körül szerető viszonyokat teremtsetek. Je dôležité pestovať kamarátstva a ľudské vzťahy. Vytvárajte okolo seba atmosféru lásky. Fontos egy olyan munkaterületnek vagy hivatásnak a megtalálása, amely nem csak hasznos, de amelyben örömöt is leltek. Je dôležité si nájsť prácu alebo poslanie, ktoré je užitočné a zároveň vás aj baví. Fontos a mértékletes élet, hogy hosszú ideig élhessetek ezen a földön egészségben és boldogságban. Je dôležité žiť s mierom, aby ste žili na tejto zemi zdraví a šťastní čo najdlhšie. A szellemi munkához mindvégig ragaszkodjatok. A tabletek, mobilok bütykölése helyett inkább olvassatok és alkossatok. Mert, mint ahogy Frida Kahlo, mexikói festőnő mondta, alkotni a legjobb dolog a világon. Držte sa duševnej práce. Namiesto mobilov a tabletov dajte prednosť knihám a aktívnej tvorbe.
alkoholila, jedna mexická maliárka, tvorite najlepšia vec na tomto svete. Elérkeztünk az utolsó ponthoz, ez is egy nagyon fontos, egy ilyen költői kérdés, hogy mit kell átadnotok gyermekeiteknek. 5 dolgot. Azzal, hogy gyereket vállaltok, a géneken és a sejteken keresztül átadjátok nekik az életet. Ez az első. A na záver, Potom, čo je dôležité odovzdať našim deťom. Poprvé cez vašu genetiku a tým, že vlastne ste priviedli deti na tento svet, ste im dali samotný život. Második pont. Fontos átadni az anyanyelvet. Fontos átadni a vallást, a logikai érzéket és az önállóságra való törekvés képességét. Ezt a 4-et plusz át kell adnotok. Odovzdávajte deťom ako vzácne dedičstvo aj materinský jazyk, vieru, zmysel pre logiku a samostatnosť. Köszönöm Uramnak, hogy megtartott, hogy békében és szeretetben élhettem ezen a földön. Ďakujem nášmu Bohu, že som mohol na tejto zemi žiť pokojne a v láske. Köszönöm nektek, hogy eljöttetek és meghallgattatok. Kellemes együttlétet kívánok nektek. Ďakujem vám, že ste ma vypočuli a prajem nám príjemný spoločný deň. Nos, végezetül átadnám a testvéreimnek, előkészítettem a dedikált könyveket, először a legidősebb bátyám Dánielnek. Na záver by som odovzdal mojim súrodencom dedikované knihy. Másodszor a István bátyámnak. A Dánielékük Pozsonyba ének, Pistáik Nagymegyerin. Tessék. Aztán a János bátyámnak, kis udvarnokon élnek, Dunaszentahely közelében. A nagy udvarnok, bocsánat, Kerere. És öcsém, György, őnek is szeretettel, ők is Megyeren élnek. És még van a Szalai család, ővelük rövidesen megyek egy kirándulásra Dél-Magyarországra, sok szeretettel. Rodina Szalajovcov, s ktorými pôjdem na výlet onedlho do Južného Maďarska. És Editke sógornőinek, Švagrinej Editke, Komáromi jogász, Editke. Köszönöm. Igen? Igen? Van egy könyvvilág, és 7 darab tolat tettem fel, amit nekem a diákok 500 darabot, mikor én voltam 70 éves. Én már 77-et még mindig működök az egyetemen, medicinális kémiával foglalkozom, és még most is vannak diákok. Ugye az összes családtanunk a heten mindegyik egy ilyen dedikált írószerzett emberrel, hogy mi tudják tovább is írni. Hát igen. Néha elfognak a témát. Tehát ennyi volt a mondandó, a második részben pedig a parókia udvarán lesz ilyen szeretetvendégség. Szeretettel. Mi átmehetünk így körbe is, mert itt lépcsők vannak, de a többségre akartuk, hogy maternek körül át lehet menni udvarra. Vagy esetleg még valakinek kérdése, Tomi? Tomi, valami jó? De az, hogy templomban vagyunk, mert ha kint a udvaron lett volna, az lehetne egy-két viccet, de nem illik. És köszönöm Pálinkás Tibornak a fantasztikus tolmácsolást. Szívesen megyek. 80-as. Köszönöm szépen. Még egyszer.
Neked ugyanadtam könyvet. Szóval mind a legidősebb, még állandó munkás, mint az összes öcséink, vagy öcséinknek a nevébe szeretném megköszönni. Meghívtál bennünket, számukra nagyon értékes ez a nap, ugyanis hát, hogy megértük ezt, főleg én számomra is. Körülöttem most nagyon hullanak a kollégáim, majdnem minden. Tehát azért igyekezzük jó erőt megaladni, és hát a nyakán is kötöttem mindent, már reggel van. Ennyire megtisztelték, 6 órakor, hát így járok a munkába is, úgyhogy az összes öcsény nevében szeretnék megköszönni, hogy még sokáig tarts magad ilyen jó kedvelés állapottal, és chcel som poďakovať, Abinás, že chcel som poďakovať mene mojich bratov Petrovi, že nás pozvali, že uctili a prajem veľa, veľa zdravia a ďalších plodných nápadov do budúcnosti. Ilyen az élet, hogy reméljük, hogy ugyanazt az időt meg tudjuk, azt kívánom mindegyikünknek, amit a szüleink megéltek, ugyanis a genetikai szerint, hogyha édesanyánk 88, édesapánk 87 között távoztak el, ahogy hívják, akkor nekünk is még van talán pár esztendőnk erre ezen a földön még együtt lenni unokáinkkal, gyerekeinkkel. Köszönjük szépen. A Jónás azt mondja, hogy megérkeztek a tálok, tehát hogy nehogy kihűljenek, úgyhogy siessünk. Jó? Jó? Átmegyünk a... Tessék?